Nóra Kedi Podcast. Változtass, hogy változhass. Hogy mondtad? Változtass, hogy változhass. Tedd meg az első lépést most, mert egy egészséges, fit testben az élet is könnyebb. Nóra Kedi Podcast. Na, hello, sziasztok! A Nóra Kedi podcastját hallgatjátok, ahol a vendégem Lilla. Őt már ismerhettétek, vagy megismerhettétek korábbi posztjaimban. Ő a Dagoba Bistrónak a megálmodója, és ott készíti a jobbnál jobb ételeket. Lilla, kérlek, mesélj magadról pár szót, mit lehet róla tudni? Hát szia Nóri, nagyon örülök, hogy egyrészt meghívtál, másrészt, hogy a vendégem vagy, a Dagoba Bistróban is. Igen, ez így van. Mit mondhatnék magamról? Ott főzök a Dagoba Bistróban. Hát figyelj, ez tökéletes. Nem estig azért nem, de hajnaltól délutánig. Kezdjük azzal, hogy néz ki egy napod, illetve mondjuk el a kedves hallgatóknak, hogy ez a Dagoba hol található, és mióta létezik. Ez kérlek szépen a Práter utcában van, a 8. kerületben, 59 szám. 2018-ban nyitottunk, azóta van, és egyik napról a másikra már egészen jól hoztuk a vendégek számát, és azóta is nagyon-nagyon népszerűek vagyunk, illetve hát ugye ott a környékbeli irodaházakból hozzánk járnak kajálni, és nagyon-nagyon szeretnek minket, meg mi is szeretjük őket. Reggel 4:30 kelek, bemegyek a Dagobába, 6-tól jön a zöldség, és már csináljuk is. Aha. Úgyhogy, hát így ennyi. Mikor nyit az étterem? 8-kor nyitunk reggel, van reggeli, most nyáron nem annyira szeretjük már a reggelit, mert annyira meleg van, hogy ilyenkor csak az ebédet összedobjuk, hát ez az összedobás az ugye 6-tól 10-ig gyakorlatilag egy 4 óra. És tulajdonképpen 11-től délután zárásig, míg el nem fogy minden, várjatok a kedves vevőket. Pontosan, nagyon jó. Az az igazság, hogy meg kell, hogy erősítsem azt, hogy nagyon szeretik a kis Dagoba éttermedet, kis bistródat, mert hogy általában, amikor 11-kor megyek, akkor már ott kínálnak az utcasarkon, délben már egy jó negyed órát kell várni, hogy el tud hozni az ételt, ugye ezt általában én is elhozom, és igazából van, hogy csütörtök vagy keddi napokon már délután 1-kor bezár az étterem, ami azt jelenti, hogy elfogyott minden. Hát igen. Szóval aki hozzátok akar menni, legyen résen, és minél előbb jöjjön. Azt szerettem volna még megkérdezni tőled, hogy mi alapján, vagy milyen terv alapján készülnek ott az étkek. Felkelsz, gondolsz egyet, vagy éppen amilyen zöldséget hoznak, vagy hogy rögtönzöl, hogy mi legyen az aznapi menü? Alapvetően nagyon fontos hogy is kezdjem? Nagyon hangulati függő ez az egész. Ez tökéletes. Eleve van, amikor teljesen nem tudom, mit szeretnék csinálni, de megrendelek már előző nap mondjuk húsokat, és akkor kb. Mondjuk ahhoz este még rendelek zöldséget, hogy legyen ez, legyen az. Régebben sokkal többet tervezgettem, ma már inkább úgy dolgozom, hogy figyelek, tehát hogy eleve szezonális cuccokat szoktam mindig. Tehát a zöldséget mindig úgy alakítom a hússal, hogy ami szezonális, az jó gyümölcsös, rozmaringos, gyümölcsös, minden, ami éppen van, vagy paradicsom, ahogy van mondjuk itt nyáron, az nagyon egyszerű, mert nagyon sokféle van, és ezért aztán nem is nagyon sokat kell gondolkodni igazából. Fogod, rendez egy csomó zöldséget, és aztán ahogy alakul. Ahogy alakul. A leveseknél ugyanezt. Tehát nálunk mindig van egy leves, ami általában vega, azért vega, mert ilyen abból mindenki tud enni. Ugye? A vega is, meg a nem vega is. Van kétféle húsos étel, egy sertés, egy csirke, és van egy vega ételünk, ami néha vegánra sikeredik, attól függ, hogy éppen mi van, vagy hogy mit találok ki. És van mindig kis, ugye ez a francia lepény, és hát persze a torták, meg a sütemények, a kedvenceid, ugye? Úgyhogy igen, hát ez így igazából nagyszerű, és azt kell, hogy mondjam, hogy mindenféleképpen érdemes kipróbálnatok, mert hát már az ételeknek a kinézete is megszólal, és azt kell, hogy mondjam, hogy ilyen nagy adagokat, amiket így Lilla szokott szépen megpakolni, és nem azért, mert kivételezne velem, hanem így igazából mindenkinek
egyforma adagokat ad, hogy jól lakjon az ember, hogy úgy a szívét, lelkét odaadja annak az ételnek. És hát igen, annak az embernek is, és szerintem ezt így tőle teljes mértékben megkapják. Na hát akkor kalauzoljunk el egy kicsit magunkat a gyerekkorba, vagy hát igazából abba az időszakban, amikor úgy döntöttél, hogy hoppá, neked a főzés lesz a mindened. Volt esetleg valami előjele ennek, gyerekkorodban sokat voltál a konyhában, vagy pedig így igazából ez így jött magától, és láttad, hogy affinitásod, érzéked is van hozzá, vagy pedig úgy az évek és a rutin hozta? Én falun nőttem fel, pont mondtam az apámnak a múltkor, hogy nem is tudtam. Tehát, hogy egész életemben ugye amiatt szégyenkeztem, hogy én falusi vagyok, és aztán végül is ebből profitálok a legnagyobbat, hogy ugye persze belettem vonva a nagyanyám, ugye, tehát mit tudom én, csirkét vágtak, akkor ugye pucolni, akkor borsot pucolni, szóval minden, ami ugye nálunk mindig volt kert, az apáméknál és a nagyanyáméknál ott állatok is voltak, szóval, hogy ezek gyerekkortól, tehát ebben nőttünk fel, vagy nőttem fel igazából. És néztem, hogy a nagyanyám hogyan csinálja a friss tésztát, ugye a nagyapám semmi mást, a nagyapám hentes volt, ugye ott is volt egy olyan kultúra, amit ugye be kellett hozni, tehát hogy nem volt mindegy, hogy mit eszünk, ugye mindig volt disznóvágás, nekem például nem szabadott párizsit ennem, meg virslit, mert azok szemétből voltak, ugye, mindig azt mondta a papa. Szóval, hogy ezeket így megtanulta az ember. Én elég korán elkezdtem nem is az, hogy főzni, de magamnak megcsinálni, mert hogy erre volt, mert ez volt a normális, hogy a nagymama, az anya továbbadja ugye a gyereknek. Persze, igen. Mindenben részt kellett venni. Hát nem annyira szerettem nyilván, de süteménysütésben, meg ilyen habverésben, azokat is szerettem. Azonban jó voltál, amúgy nekem is eszembe jut így hirtelen egy sztori, mert hát én imádtam a bablevest és csipetkével. Jaj, és hát azt mondta a nagymamám mindig, hogy jó van, Nórikám, lesz csipetke, hogyha megcsinálod, és emlékszem, hogy ott morzsolgattam a kis csipetkéket a babgulyáshoz. Nekem is azt kellett illetve, csinálni. hogy én meg pesti lány voltam, és imádtam a nagyszüleimnél vidéken lenni, ahol hát reggel 5-kor keltünk, mert nekik szőlőkkel foglalkoztak, úgyhogy kecseltem a szőlőt, kapáltam, kötözni jártunk, déltől pihenő volt, nagymamám állandóan befőtteket meg paradicsomot tett el, úgyhogy hát imádtam a paradicsomot préselni, és minden paradicsomos kaját, és hát nálam is így ez a sütemény készítés a habverővel bármit összekeverni, mert hogy azt lenyalhattam, úgyhogy hát azt hiszem akkor, akinek úgy igazán a lételeme lesz a konyha és a konyhában való sürgés-forgás, akkor az valahol gyerekkorban már elkezdődik. Igen, meg tudod, ez az egész ilyen adni, mert meg az élelem, tehát hogy mennyire fontos ez. Tehát, hogy így valahogy így bemegy, hogy neked kell ezt megcsinálni. Tehát, hogy vagy az a jó, hogyha te csinálod. Szóval, hogy ezek valójában tehát így jönnek be, szerintem. Vagy legalábbis nálam így beépültek, nyilván nem tudatos, de amikor aztán persze te kezdesz el gondoskodni, mondjuk van egy gyereked, vagy egyszerűen, ugyanálunk például pont ez volt, mert hogy a gyerekem, aki egy nagyon válogatós gyerek volt, és amikor 3 dolog volt otthon a hűtőben, akkor is azt mind a 3-at ugye nem szerette, nyilván, de hogy abból a 3 dologból azért mégis csinálja egy olyan kaját, amit végül aztán megeszik, az mondjuk ezért egy elég nagy kihívás volt. És ő mondta nekem kiskorában, én emlékszem, hogy neked ezzel kéne foglalkoznod, anyukám. Tudni kell azt, hogy Lillánál ugye úgy néz ki az étek, vagy az étel, amit meg lehet vásárolni, hogy ugye vannak a levesek, viszont minden főételhez olyan gazdag salátatáj jár, amire így az emberek a csodájára járnak. Tehát esküszöm, én idejét múlt volt, hogy elvittem egy adag ételt, és ezt külön ettem meg. Tehát elapróztam a salátának és a felét, akár másnap vagy vacsorára is a főételnek a felét, mert ugye említettem, hogy nagy adagot
nagy adagokat adagol a Lilla, és az is tökéletes megoldás amúgy, hogyha úgy osztod be az ételt, hogy megeszed a főételt, és akkor egy este könnyed salátát. Tehát, hogy olyan ízgazdag és színvilágban gazdag salátákat készítetek ott ti, hogy esküszöm, így az ember a csodájára jár, és hát arról az öntetről, ami oda a salátára rákerül, a titkos öntetről ne is beszéljünk. Igen. Hát majd csinálok egy workshopot, már ezt kitaláltuk, mert mindenki, hogy annak mi a az nagyon titkos. Persze mindenkinek elmondom, ugye, a nagyon titkos összetevőket, de hogy szerintem senki nem csinálja meg. Hiszen minek, amikor nálad van, és igen, megkapod a salátára. Igen. És hát nagyon jó egyébként ez a saláta, mert hogy valószínűleg ez azért van, mert az előző munkahelyem tulajdonosa is, meg én is azért eléggé sokat voltunk külföldön, ahol szocializálódtunk így a vendéglátóiparban, ahol alap volt minden mellé, tehát a saláta. És tehát, hogy gyakorlatilag mindenhol úgy nézett ki a tányér, hogy 1/3 a saláta volt. Szóval, hogy ezt itt is bevezettük. És aztán végül most ugye az olvasmányaim során, amiket mostanában, meg ugye egyáltalán én is hallgatok podcasteket, meg azért engem is érdekelnek ezek a dolgok, kiderült, hogy azért nagyon jól csináljuk. Tehát, hogy tudattalanul is nagyon jól csináljuk, mert a zöldség, a nyers-zöldség, a káposztafélék, hogy azok milyen jók. Nagyon örülök, hogy sinem vagyunk, és például van egy vendégem, aki mindig az volt, hogy, mert ők ugye ilyen irodások, és akkor bejönnek, és akkor hát így nem kérek ezt, nem kérek azt, jó van, hát gyakorlatilag megszokták azt, hogy salátát esznek. És mondja a srác, hogy elmentem 1 hét Szabira, és képzeld el, hogy hát egyszerűen már otthon is kellett salátát adnom, tennem az ételhez, mert nem volt olyan. És mondom, ez nagyon jó. És azt mondta, hogy igen, ez végül is nagyon jó. Úgyhogy, na, hát ilyen apró kis lépések az emberiségnek. Hát ennyi. Ami nálunk van. Életmódot váltatunk. Így vagy van. Hát így igazából rajtad keresztül szerintem mindenki megtudhatja, hogy nem is olyan nagy ördögösség vagy bonyodalom jól étkezni. És így igazából picit olyan szezonális zöldségekkel, meg ételekkel kiegészíteni azt, amit a szervezetbe viszel. Én ezt edzőként is nagyon-nagyon preferálom, már csak azért is, mert minden egyes alkalommal, amikor a vendégek kérdezik, hogy egyenek, akkor én azt mondom, hogy jól, mértékletesen azt, amit megkívánsz, annyit, hogy még legyen tér a hasadba, tudjál vele mozogni, az utolsó falatokat ne edd meg, ha úgy érzed, hogy ez túltelítettséget ad. Márpedig azért is, mert minden szervezet, minden ember más, és csak te tudhatod, hogy neked mi a jó. Tehát ezzel teljes mértékben amúgy így egyetértek, illetve az az igazság, hogy szarból nehéz várat építeni. Tehát ez alatt azt értem, hogyha rossz alapanyagokat viszel így a szervezetedbe, akkor már csak azért is érdekes elgondolkozni ezen az egészen, mert akkor milyen energianyerési folyamatok lesznek a szervezetben. Nem véletlenül vagy lehangolt, ha teletömöd magad rossz szénhidrátféleségekkel, cukrokkal, cukros üdítőkkel, és már ugye az emberek így azt mondják, hogy nem sok, de igazából hosszú távon az a sok kicsi elég sokra mehet, és hát nem feltétlenül ebből lesznek így igazából azok az emberek, akik feltétlenül hosszú életet élnek. De váltsunk is egy kicsit témát, említetted a külföldet, és azt, hogy sok helyen jártál. Hát mihez húz a szíved, hogyha ennyi helyen megfordultál? Azt hiszem, az olaszok azok, akikhez a legjobban. És a spanyolok, szóval, de az olaszok azok egy kicsit inkább jobban, mert nagyon jók az alapanyagok, nagyon jók a zöldségek. Tehát, hogy én például, amikor én nem nagyon szeretek persze kijárok mi az étterembe, de többnyire, ha külföldre megyek, akkor mindig az van, hogy apartmánt bérelünk, konyha, és akkor piac, és akkor megvesszük, és akkor megcsinálom. Mert én annyira szeretek ezekből főzni ott, hogy
teljesen más az íze. De egyébként tényleg bemész egy spárba, mondjuk egy sima spárba, a vasútállomáson mondjuk, bárhol Olaszországba, veszel egy sajtot, egy ilyen-olyan, bármilyen zöldséget, vagy mondjuk egy pestót, ami meg van csinálva, ilyen frisset, és már megőrülsz. Tehát ugye már ott tartok, hogy úristen, gyerekek, megérkeztem, hazajöttem. Szóval, hogy nagyon-nagyon, főleg olyan, van barátnőm, aki Olaszországban nőtt fel, és együtt elmentünk vásárolni, egyszer elmentünk egy pár napra együtt nyaralni, és hát imádtam, hogy elmondta, hogy ez az, ezt erre, azt arra használják, és akkor ez ilyen, ez olyan, meg végre ugye nem kell az, hogy ez vajon milyen sajt, vagy akármi. Tehát, hogy ezt én annyira nem ismerem őket igazából, meg a zöldségek közül sem mindegyiket használjuk itt, hiszen az a brokkoli-szerűség, nem tudom, ismered-e azt, milyen hosszú szára van, olyan, mint a brokkoli, de nem az a neve, nem tudom, mi a neve, már elfelejtettem. De hogy abból is annyira nagyon finomat csináltam, és hogy így, na, szóval, hogy én nagyon szeretem minestrónit, állandóan minestrónit csinálok, hogy ott vagy. Szóval, hogy na. De ugyanez van Spanyolországban, én nagyon szeretek Majorkára járni, amikor nincsenek a turisták ott, én magam is turista vagyok persze, de mindegy. Piac, termelői piac, megveszed a narancsot, megveszed az ezt kis, azt egy kis ilyet, olyat, és már is boldog vagy. Szóval, hogy csodálatos. Csodálatos, a napfényt érzed ezekben, a napfényt. Az előző kis posztomban megjelent egy olyan étel, ami a vörösboros sült camembert volt, és hát én azt ki is próbáltam, mert hogy én receptet is kaptam hozzá, illetve elkészítést, és hát az az igazság, hogy olyan recepteket küldtél át nekem, amik nagyjából ilyen 20 perces kaják, és azonta kis tündérlány vagyok a konyhába, és olyan ízorgiákat teszek össze a páromnak, hogy ő is a csodájára jár, de ami a pikantériája a dolognak, hogy ugye én ezt a vörösboros sült camembertnek elmondtam a hozzávalóit, de szándékosan nem mondtam el, hogy ez hogy készül, bár nyilván aki esetleg a konyhába egy picit járt, az simán meg tudta csinálni, de akkor halljuk a te szádból, hogy milyennek a vörösboros sült camembertnek az elkészítése, ami egy korábbi posztomban jelent meg. Ezt is például talán, nem is tudom, hogy honnan szereztem, de ez is valami olyan déli cucc volt, amit ott ettem talán, vagy valami ilyesmi. Hogy veszel egy kis tálat, vannak ezek a nagyon pici agyak, tudod, amivel süthetsz is. Tudom. És abban például tök jó, mert belefér mondjuk egy ilyen camembert. És akkor az a jó, hogy akkor azt felöntöd. Tehát, hogy felöntöd egészen vörösborral, de ugye menjünk az elejére, tehát veszel egy ilyen tálat, egy ilyen jénait, vagy bármilyet egyébként, vagy ezt a picit, amiben meg tudod sütni. Olajat teszel bele, belerakod a camembert, megszurkodod a tetejét, és bele rakosgatsz fokhagymát. Bele szurkálsz fokhagymákat, fokhagymádarabokat, meg egy kis, én bazsalikomot is szoktam, nem csak a tetejére, de bele szurkálni is, tehát így a fokhagyma mellé, meg só, bors, és a tetejét is olívaolajjal meglocsolod, és ne teljesen lepj el, de mondjuk majdnem teljesen, felönteni vörösborral, és kész, és ennyi a sztori, berakni egy 20 percre, amíg látod, hogy már ott fő benne. És akkor még nem fő teljesen szét, kicsit elfő a leve, de ki tudod venni. De ha nem tudod kivenni, akkor sincsen probléma, mert közben sütöttél mellé egy bagettet. Egy ropogós bagettel, szépen fogod, és kikanalazod, és nagyon finom. Hát csodálatos egyébként. Azt az előző étteremben, ahol dolgoztam, ott csináltam egyébként, de azt nagyon szerették. Főleg még, hogyha főztem is hozzá egy kis erdei gyümölcsdzsemet, akkor még azt is nagyon szerették hozzá. De hát ezt mindenféleképpen érdemes kipróbálnatok, szóval korábbi posztomban megtaláljátok a hozzávalót, és akkor itt Lilla elmesélte itt az elkészítést. Ki a példaképet, hogyha van? Nézel főzős műsorokat, bármit, vagy csak így igazából elmész Olaszországba, és rokonok, barátnők, vagy a helyi termelői mamika, aki ellát esetleg jó tanácssal, vagy kipróbálsz valamit, megkérdezed a receptet, szóval amúgy példaképed van-e? Hát vagy hogyha... Vannak ilyenek, akiket követek, most igazából Instán, meg de hát ugye a Nigella Lawson, ugye a fő akármi konyha
nő egyébként, tehát hogy szerintem ő nagyon hiteles volt számomra mindig is, tehát hogy pont azért, mert és nagyon jó, mert nagyon, nagyon értem őt például azért, mert amikor elkezdte a főzést, ugye ő akkor még kisgyerekei voltak, és akkor mindig úgy főzött, ahol az élete tartott, és ez nekem nagyon tetszik, hogy ugye volt, amikor a gyerekeknek ilyen snacket, amit a család eszik, ugye, és aztán ugye, ahogy a gyerekek kimentek, ahogy az ő élete és egy nő élete, ahogy változik. Például, amikor már mondjuk egyedül vagy, ugye? Amikor egyedül vagy a férjeddel, vagy egyedül, hogy azért tehát, hogy megadod a módját esetleg esténként mondjuk. Mert úgy alakul, mert hogy egy jó ételt, egy szép terítékben, egy szép tányéron nagyon jó megenni. Úgyhogy arra figyelsz, nem közben telefonozol, vagy ilyesmi. Az a helyzet, hogy mostanában ebben a rohanó életvilágban én azt vettem észre, hogy az emberek nem adják meg a módját az ételnek, holott egy ázsiai országban vagy Indiában ugye kézzel eszik, kézzel ízlelik, és hogyha már valakinek van erről bármilyen tapasztalása, hogy egy kézzel megfogott ételnek más az íze, mintha villával a szádba vennéd, vagy az, hogy egy falatot tényleg megízlelsz, hagyod, hogy a nyáladban ugye ússzon egy kicsit, utána jön le a nyelőcsöveden végül a gyomorba, és ezzel sokkal jobban megsegíti az emésztést, erről nem is beszélve. Ráadásul az, hogy megvan a figyelem, tehát hogy az étkezés közbeli figyelmed az ételem van, nem pedig a tévén, és nagyon sok kutatás szól amúgy arról, hogy teljesen máshogy érzékeli a szervezeted azt az étel mennyiséget és minőséget, amit a tévé előtt néztél meg, illetve azt az ételt és minőséget, ahol úgy megadtad az étkezésnek a módját, mert nem véletlen, hogy mit tudom én, másfél óra múlva az ember éhes lesz, miután gyorsan turbózva, 10-szer megrágva az adott falatot, így éppen, hogy munka közben valamit bekapott, vagy pedig megadja annak az ebédszünetnek a 20 perces mikéntjét. Ja. Nekem tényleg van egy ilyen, hogy ha tényleg ráérek, jó, szóval, hogy én benne vagyok ebben a rohanásban, mert mondjuk 6-tól 2-ig egy őrület. Tehát, hogy ott minden pillanat ki van számolva, és mindig is ezt szoktam, hogy helyjel és idővel tetriszezünk, és ez van. De amikor én hazamegyek, és mondjuk 6 körül ugye eszem valamit, és nézzük meg, ez egy másik kihívás számomra, és nagyon szeretem, hogy mi van otthon, mert nálam ugye annyira nincs otthon semmi, mert hogy egy konyhában élek, tehát, hogy én már nem viszek, de néha veszek ezt-azt pár dologból. Én ezt nagyon szerettem, hogy mindig csinálok egy gála vacsorát pár dologból. Csináltam is ilyeneket az Instagramon, hogy mi van itthon, és akkor abból megcsinálsz egy olyan gyönyörű tálat, és akkor szépen kiülök az erkére, és nézem a kis növényeimet, és közben megvacsorázom. Szóval, hogy erről van szó. Én ezt nagyon szeretem. Hát azt hiszem, hogy mindenki, vagy hát sokan, akik hallgatják ezt a podcastet, most irigykednek, és talán egy kis el tudunk szórni igazából kis morzsákat azzal kapcsolatosan, hogy lehet étkezni, mit lehet enni, és milyen módon haladjon, vagy hogy haladjon az ember, ha egy picit az ételre jobban oda szeretne figyelni, vagy az életmódváltásra. Hát Lillám, nagyon szépen köszönöm, hogy a vendégem voltál, hamarosan jön a következő rész, ahol ismételten nagy szeretettel fogok veled beszélni. Nagyon köszönök mindent. Szia! Szia! Nóra Kedi Podcast.